természetesen ez a darab is, ahogy minden más színmű, egy fikció, egy kitalált történet. De amikor az ember történeteket talál ki, akkor nyilván az alapján dolgozik, amik az életében megtörténtek, amiket megtapasztalt. Vannak bizonyos emberek, bizonyos helyzetek, bizonyos figurák, akikkel találkozott, amilyen helyzeteket átélt, és akkor abból elkezd építkezni. És természetesen nem a valóságot adja vissza, hanem megpróbál a valóságból valami olyan fikciót teremteni, ami az igazságot meséli el. És mindenki, aki már dolgozott munkahelyen, az biztos, hogy találkozott olyan emberekkel, akikről azt gondolta, hogy valószínűleg nem is nagyon értenek ahhoz a tevékenységhez, amiről a munka szólna. Legyen az színház vagy vasgyár, ez teljesen mindegy. Mindenütt megfordulnak olyan kollégák, akikről azt gondoljuk, hogy nem értenek az alaptevékenységhez. Lehet, hogy ők meg közben azt gondolják rólunk, hogy mi nem értünk az alaptevékenységhez. Tehát innentől a dolog kétirányú, de ez mindig konfliktusokat szül, és ha valóban nem ért valaki ahhoz, ami történik, az a szituációs komédiának a forrása. Hát ha választanom kellene egy 5-ös lottó között, és aközött, hogy a Vida Péter játszotta el ennek a színműnek a főszerepét, akkor a lottó nem tudna annyi milliárdot fizetni, hogy ne a Vida Pétert válasszam, mert egész egyszerűen olyan szinten érzett rá ennek a karakternek a húzd meg, erezd meg részére, hogy mikor kell a humort felszínre hozni, és mikor jönnek a drámai mélységek, hogy azt gondolom, hogy ha ez a darab siker, akkor ez legelsősorban a Vida Péter sikere. Nyilván van rendezői része, írói része a darabnak, de ez a darab a Vida Péter jutalomjátéka.